Na, sziasztok! Összeállítottam egy kis setupot. Patchpanelt fogjuk próbálni, legalábbis ami elkészült belőle. Pár darab pékán erősítővel, ami azt jelenti, hogy be is kötjük. Azt mondja, az előző videóban lehetett látni, amint ezt összeforrasztottam, mint mondtam, ez még mindig hiányos. Ez az 1, 2, 3, ez a 4-es XE6000-esnek a B oldala, de nem baj. Azt próbáljuk, ami most jó. Tehát XE10000-esnek az A oldala. Megnézzük. Az pedig pont ez. A oldal 4x2,5-es gumikábel. Beforrasztva ide a Neutrikba. Ez pedig a 2-es XE10000 B oldal. Az ide jön be. Oké. Akkor van nekünk ugye egy 6000-esünk, XE6000, ez a 3-as. Ott van XE6000, meg van írva. Hát jó bénán nézzétek el, de nem baj. A lényeg az ott van, hogy hová megy. Oda A oldal, XE6000. Oké. Hát ennek most ja, nincs B oldala, de le tudjuk próbálni úgy, hogy lesz a XE2500, mondjuk annak lesz a B oldala, az meg a 6-os. És akkor itt van 6-os. Mondjuk. És akkor hát hoztam be most egy Gary Thunder subot, 18-as, felé egy topládát, ez 15-ös, ebbe RSM 18 van, a topba RSM 15. Hátul fűzős csati. És akkor korábban megszereltük ugye a 15 méter gumikábelt, ami ugyanúgy 4x2,5-es. Hát most, hát az mondja, most a topládába. A gyengébbik az szubba, de nem baj, el fogja bírni. Azt mondja, hogy a szubba akkor ide bejövünk az A csatornába, valamint a top ládának a kábelja is 6000-esnek ide az A csatornájába bejön. Oké. Akkor itt vannak a szépségek. Hát csak pár darab pékán, semmi extra. Bekapcsolhatjuk mind a hármat egyszerre, hogy nézzétek milyen a karácsonyfa. Na figyelj! 1, 2, 3. Hopp! Ez már valami. Elindultunk. Beindult az erőmű. Ott vagyunk. Na, látszódna is rajta. Na, nem akar ráfókuszálni. Hát a kék fény miatt. Na mindegy, higgyétek el, hogy XE10000, XE6000, na most látszik, ott van 6000-es, XE10000, így talán, aha. És van egy XE2005-ös. Meg van ez a kis rilupocska, ami Ampere D1080. Van benne egy kompresszor, és itt a processzor. Nekünk elég ez, bőven. Tehát teljesen jó. Hát ez csak így ennyit tud, de amúgy szépen mutatja ez is a vágást. Itt van. Ez most pont a sub 1-es, ami azt mutatja, hogy 30 Hz-től 100 Hz-ig van engedve. Itt van a 3-as, a stop.
az meg 100 Hz-től 20 kg-ig. Nézzünk rá valami zenét. Mondjuk itt a Winamp jó lesz nekünk. Megszólalt. Remélem nem lesz szerzői jog. Úgy látszik, jó lesz. Szól. 6000-es is, meg a 10.000-es is. Top, teljesen jó. Akkor ez a csatlakozó, ez jól sikerült. Azt mondja, nem is kontaktos, nem kotyog, teszi a dolgát. Ennek így kell működni. Na, nézzünk itt egy kis beállítást. RSM 18-ra mondjuk. Limiter setting. Hát inkább ezt szoktam használni, az Advanced-et. Hát itt van nekünk egy 110 voltunk megadva. Azért ezt neki még ki kell állnia. Akkor van itt egy X6000-es, ez pedig limiter setting, ugyanúgy Advanced, az is 110 top láda, ez meg subláda. Hát én megkínálom a topomat is, meg a subomat is, 110 volttal. Ezeket neki el kell viselni. Na most ezekből kilépünk szépen, akkor meg is tudjuk kínálni. Na figyeld! Nem kell féltenni az RSM-eket. Jól teljesítenek. Na, szevasztok!